Sziasztok! Megint egy felléces videóval készültem nektek, és most harmadjára is megmutatom nektek, hogy hogy kell fellécet készíteni. Most sok idő telt el, és ezért most is csináltam egy újat. Szóval akkor kezdjük is. Először is annyit mondanék, hogy Picmonkeyval szerkeztek, meg még, hogy mindenkivel tud szerkeszteni, csak nagyon jó képek kellenek hozzá. Oké, akkor várjuk, hogy teljesen betöltsön. Jó, és most pedig rámegyünk a Dessingre, rávisszük az egeret, csak még nem teljesen töltött be a Picmonkey, de megvárjuk. És a legjobb képméret az 1000x550-es, ezért most rámegyünk a kosztümre, és itt alkotunk egy sajátot. Make it, és kész is van a kép. Most pedig rámegyünk a lepkére, és képeket illesztünk be. Most ez egy ilyen rózsaszínes lesz. Én a DeviantArt-ról szoktam letölteni ilyen textúra csomagokat, és ott vannak ilyen szép textúrák. És nem halványítom el, hanem itt vannak ezek a blend módes, vagy mi ez, és akkor itt lehet ilyet válogatni. Ó, jaj! Nem rákattinok, csak ráviszem. A legelsőt azért még el szoktam halványítani inkább. És így ezt már olyannal csinálom, és akkor ez ilyen szokott lenni. Oké. És mindenképp egy hozzáillő karakter kell, ami hát nekem nem szokott azért annyira mindig sikerülni. Ezt a csoportunkban itt vannak ilyen női karakterek, onnan lehet venni karaktereket, mindenféle van. Oké. Egy textúra csomagban 5 vagy 8 szokott lenni, vagy 4, de ez attól függ. Oké. Jó. És én soha se Picmonkeyval szoktam feliratot ráírni, hanem a Photoshop-el és ott is a letöltött vetítépusaimmal. Oké, és most pedig rárakjuk a karaktert. Amit én nagyon aprólékosan ki szoktam vágni, szóval így teljesen mindenre el szoktam közelíteni. Remélem elég lesz ez a 10 percre, hogy így megcsináljam. Én így ennyire rá szoktam közelíteni, és akkor itt így a hajánál így ki szoktam vágni. Jaj, de hát azért
félig elhalványítom, mert amikor vágom, nem szoktam annyira. Na jó, most nem leszek olyan aprólékos, hanem ilyen nagyon vágom is. Oké. Jó. Oké. Hát ez most nem akarja az igazat. Most már kivágtam normálisan ezt az emberkét, és raktam rá még egy textúrát, és most elmentem. Utána pedig visszatérek majd a Picmonkeyba. Kicsit pixeles ez a karakter, de most gyorsan megcsináltam. Oké. És ott a kék szállam most. Ja, oké, megvan. Jó, és most az editről elkattintok, és a fejlécet beillesztem. Jó, akkor itt is van a fejléc, és akkor itt egyből, hogy megnyitottam, semmit nem csinálok, csak erre rámegyek itt, hogy Auto Adjust. És akkor szerintem itt szebb lesz. És akkor ezután megint elmentem. Jó, hát az ember kicsit barnább lett, szóval hát ezt nem tudom, hogy kell így megcsinálni. Ez most mi? Jó. De szoktam még olyat is, hogy miután visszatérek, de látjátok, így, hogy visszavontam, mennyivel másabb lett. Oké, erre a kis varázspálcára szoktam kattintani, és akkor itt vannak ilyen különféle effektek rá. Csak az a lényeg, hogy ahol ilyen kis korona van alul, mindjárt, keres itt, arra nem menjetek rá, mert az Royal effekt, vagy mi a... Micsoda? Várjunk, nézzük csak. Az ilyen Royal... mit tudom én mi ez? Feature, vagy mi, meg kell mondani, és akkor ez így nem jó. Ó, ez szép így. Oké. És akkor én a holgát nagyon szeretem, de ez mivel ilyen rózsaszín, szóval ezt nem fogom így. Ide jön majd a szöveg, amit mindjárt már rá is rakok. Ezt is nagyon szeretem, Bokeh Shapes, vagy mi ez. Oké, és az emberről leszoktam radírozni. Az embeckéről. Jól van. És akkor lehet így állítani, hogy mekkora kis kör legyen rajta, meg ilyenek. Erről csak így nagyjából szoktam így. Oké. Jól van. Hát igen, ezt egy kicsit lekisebbítem már, tehát így. Na, gyere már. Jó. Jói. Oké, jó lesz. Szóval akkor el is mentem. És vagy Photoshop C3-mal szoktam, vagy csak így simán. Jó, oké. Most pedig átmegyek a Photoscape-re. Oké. Meg is van, szóval lehet, hogy így időközben le fog állni, mert már mindjárt letelik. Szóval gyorsan itt a logómat rárakom. Ó, igen, jaj. Ez nem akar összejönni. Oké. Ide. Kicsibe. És ráírom azt, hogy Noia Dessing. Szóval, bocsi tényleg, hogyha le fog állni időközben, de hát igen, már nem tudom megcsinálni. Jó. Oké, le fog állni. Sietni kell. Oké,